Na, sziasztok! Itt vagyunk sivatagi környezetben, majd még erről is lesz videó, de most nem erről szeretnék, hanem itt van ez a Ford Expedition, ami 150 000 forintba került 4 napra. De azért nem kapsz Barcelonába, például Spanyolországból csak egy-kettes szállt Ibizát. Ez egy full size SUV. Mutatom a hátulját. Olyan, ez is lehet nyitni. Most nem nyitom le. 7 személy. Különben is lenyílik. Akarod. És így záródik vissza. Igen, megmutatom még itt a fotelok bőr, persze természetesen fellépő, tényleg fel is kell lépni, tehát nem tudsz úgy beszállni, és hát ilyen a belseje. Önvezető funkció van benne, nem mutatja vissza a képernyőn, de igen, nagy hatalmas kesztyűtartója, az is motoros. Ja. Hát ez akkora. Igen. Ja. 3500-as motor van, én tudom benne, EcoBoost. Csak így néz ki. Na, sziasztok!